2011-ben tehetséges fiatalokat felkaroló speciális képzést és mentorprogramot indítottak Békés megyében, Dél-Alföldi Talentum Akadémia, röviden Delta elnevezéssel. Az akadémia feladatául azt a célt tűzte ki, hogy a fiatalokat egy személyre szabott mentorprogrammal készítsék fel arra, hogy kortársaikkal ellentétben ne 10-15, hanem 5 év után lehetőségük legyen vezető pozíciók betöltésére, főleg a dél-magyarországi térségben. Dr. Görgényi Ernő, Gyula polgármestere a helyszín szimbolikus jelentésére hívta fel a figyelmet, mivel a megnyitónak helyet adó Harukkán János Közoktatási Intézmény egy olyan grófról kapta a nevét, aki rendkívül sok áldozatot hozott a közjó érdekében. Ezek a fiatalok jó eséllyel képesek lesznek arra, hogy azzal a kezdeményezőkészséggel, tehetséggel, innovatív képességgel, amivel rendelkeznek, akár itt Békés megyében vagy Gyulán is megteremtsék maguknak a munkalehetőséget, másoknak is munkahelyeket teremtsenek, ne kelljen ehhez elutazni máshova. Mint azt a nemzetközi statisztikák is mutatják, a társadalom közel 5%-a mondható született vezetői alkatúnak, ezeket az adottságokat szeretnék feléleszteni a résztvevőkben, hogy a megszólított diákok ráébredjenek arra, vezetőnek születtek. Az egyhetes Gyulai Nyári Akadémia keretében a tehetséges fiatalok különböző készségfejlesztő és kulturális programokon vehettek részt, melyben komoly és könnyű zenei koncertek is szerepeltek. Tulajdonképpen erős benyomásokat kapnak, aztán pedig egy személyre szabott profilt alakítunk ki mindenki számára. 63 fiatalról van szó, akit 3500 érettségizőből választottunk ki. Olyan neves emberek előadásait hallgathatták meg a diákok, mint például Barkás Sándor, az akadémia alapítója, Alács Lajos, a MOL Management igazgatója, dr. Kamuti Jenő, a Nemzetközi Fair Play Bizottság elnöke, Antal Zsolt, egyetemünk oktatója, vagy dr. Tringer László, egyetemi tanár. Hosszú vezetői tapasztalatom alapján azt mondom, hogy ha a vezető úgy gondolja, hogy neki az a feladata, hogy a különféle nézeteket integrálja, és a mindenki számára legelfogadhatóbb döntést hozza, akkor az nem vezető. Nem csak Antal Zsolt a pázmányos kötődés az akadémiához, mert 9 pázmányos kommunikációszakos hallgató is részt vesz a programsorozatban koordinátorként. Rendkívül nyitottak abszolút mindenre, játékokra, beszélgetésre, saját véleményük van, úgyhogy nekem egy nagyon kellemes élmény minden szempontból. A szervezők és az előadók elégedettek, de vajon hogy érzik magukat a résztvevő diákok? Nagyon fontos dolgokat tudtunk meg, és nagyon tanulságosak voltak. Hobó József Attila estje is nagyon élvezetes volt, az előadások között pedig a MOL vezérigazgatójának nagyon tetszett az előadása. Segít megtalálni önmagamat és a bennem rejlő jó képességeket, amiért egyelőre nagyon jónak érzem ezt a tábort, és hálás vagyok egyelőre, hogy itt lehetek. Az egyhetes tábor nagyon tetszett, sok emberrel megismerkedtem, nagyon tartalmas volt. Hát azóta is tartjuk a kapcsolatot, vannak persze, akik voltak osztálytársaim, velük aztán főleg. Nagyon rendesek, és jól érzem magam. Örülök, hogy bekerültem. Az akadémia nem csak fejleszti a fiatalokat, a könnyedebb programok igazi csapattá kovácsolták össze a diákokat. Trying to understand. You see the storm approaching. You feel the rain on your face. But in your heart the sun is shining all over the place. Shining all over, shining all over the place. A következő programra november 26-án került sor, ahol Jankovics Marcell Kossuth-díjas rendező művéből, Madács az ember tragédiájából láthattak részleteket az érdeklődő tehetségek. A filmről magát a rendezőt kérdeztük. De nekem egy fontos mondat van, amit megpróbáltam kiemelni ebből a műből, és többször el is hangzik a darabban, csak hogy beolvad sok más bölcsesség közé.
az pedig az, hogy a célhalál és az életküzdelem, és az ember célja küzdés maga, vagy másképp mondva, szerelem és küzdés nélkül mit ír a lét? Hidegborzongat Lucifer. Tehát ezekre a mondatokra tettem a hangsúlyt, már csak azért is, mert 28 évig küzdöttem azért, hogy megcsinálhassam. Az ember tragédiája közel 3 évtized alatt lett teljesen kész, aminek elsősorban anyagi okai voltak. Ez a mű úgy próbálja megcélozni ezt a 17-18 éves korosztályt, hogy az érzelmekre is hat a képekkel és a szimbólumokkal. A diákok, mint minden deltás eseményt, ezt is lelkesen várták. Vártam, mert tetszett az eredeti mű is, és kíváncsi vagyok erre a feldolgozásra. A vetítést követően az akadémia diákjainak lehetősége nyílt az alkotóval személyesen is elbeszélgetni. Amint azt Jankovics Marcell érdeklődésünkre elmondta, az 5 órányi szövegből alig hagyott többet, mint másfél órát, így mindenki számára fogyaszthatóbb lett. Barkás Sándort az elmúlt időszakról és a jövőbeni programokról kérdeztük. Én nagyon le vagyok nyűgözve a gyerekektől. Az a kezdeményezés, ami egy ilyen próbálkozás volt nyáron, az úgy néz ki, hogy ez egy nagyon jó elgondolás volt, mert a gyerekek hozzák, sőt többet hoznak, mint amit gondoltunk belőlük. Kialakultak azok a szekciók, továbbtanulás, vagy aki nem tanul tovább, amelyik területeken dolgozik, úgy csoportosultak szekciókra, úgy is közösen gondolkoznak, tehát amúgy is ez a vállalkozói alkatók összeterelt őket, de így szakma szerint is, tehát azok a készségek, hogy valaki humánból, vagy reálból, vagy valami, tehát ezek szerint is szekcionálva vannak, és teljesen egymásra találtak, tehát egy gondolkozású emberek is egymást hajtják előre. A következő programok azok majd csak tavasszal lesznek, meglepetés legyen, hogy ki fognak eljönni tavasszal, de nagyon elfoglalt emberek, és nagyon nehéz beosztani az idejüket, hogy ide lejöjjenek Békés megyébe. Én úgy gondolom, ez egy olyan folyamat, aminek a valamikori sikere majd abban fejeződik ki, hogy ezek a fiataloknak segíteni, akkor valóban képesek lesznek ezt a segítséget saját maguk számára és a megyéjük, hazájuk számára kamatoztatni.